World Trade Centernek a tornyai, mikor összeomlottak, akkor a por tele volt mérgező anyagokkal. A legtöbb ember, aki jelen volt, én pedig minden nap kimentem és fotóztam, rákos lett. Ezeket a fotókat én készítettem. Pár nappal később jöttem Budapestre, akkor megjelent a Balkonba egy cikk, amit akkor írtam. Akkor kinyomtattam ezekből a diákból körülbelül 12 fotót, vagy nem tudom, 11-et. A többi az diaformájában van meg, és ezt úgy gondoltam, hogy ez teljes mértékben kapcsolódik a kiállításhoz. A kézképek az egy sorozat, és egy sokkal nagyobbnak szándékozott sorozat. Gyakorlatilag azt szerettem volna kipróbálni, hogy mennyiben különbözik az ujjakkal húzott csík a geometrikusan bezárt csíkoktól. És ez hogyan hat a nézőre, vagy rám vissza. Művészet és festészet technikailag is érdekelt, de ugyanakkor egy személyes referencia is van, aminek a legmélye az egész művészetemen végighúzódik. Tehát a testről szól, vagy a testről reflektál. Másik felét a kiállításnak 2017-ben kezdtem el Párizsban. A kisebb képek készültek ott. A beszorultság érzése az pedig rettenetesen hajtott, hogy az ember rá van szorítva egy asztallapra, egy kis lakásba, de az nem akadályozza meg a művészt abba, hogy ne alkalmazkodjon a körülményeihez. Akkor elkezdtem sejteket rajzolni, ezek sejtfestmények. Először bőrsejtekre gondoltam, tehát a bőrfelületre, és később a sejtekre, szóval újra kreálni a sejtjeimet. Szóval én csak siettem, amennyire egy művész a felületen siethet, hogy beérje azt a fajta, az anyagnak azt a létezésének és az újjászületésének azokat a pillanatait, ami az idő, a létezésnek az ideje, a megszabott ideje, létezésnek a megszabott idején belül meg tud csinálni. A kék az meg a világmindenség. Majdnem ez lett a címe, hogy csillagporból vagyunk. De én ebben hiszek, hogy a világmindenségnek az anyaga ugyanaz, nem hogy hiszek, hanem tudom. A tudomány bebizonyította, hogy az alapanyagaink, a biológiai testünknek az alapanyagai, a csillagok, vagy a világmindenségnek az alapanyagai. És akkor a kék, arra gondoltam, az ég kék. Itt már nem a baby blue vagy a baby pinkre gondoltam, hanem az ég kék, a világmindenség kék. Már évek óta terveztem, de már sehova nem fértem be. Tehát terveztem a nagy képet, ahol kiélhetem a saját dinamikámat, fizikai dinamikámat, teljes testi dinamikámat kiélhetem, de ezt én sejtmozgásnak nevezem. Tehát a sejtjeim velem együtt mozognak. Tehát megrajzolom, ugye, megrajzolod a sejteket, és egyszer csak érzed, hogy jó, tegnap New Yorkban voltam, tegnap előtt Amszterdamban, most Budapesten vagyok, ide megyek, napokon belül viszem magammal a sejtjeimet, én megyek a sejtjeimmel együtt valahová. A képen is ez az őrületes dinamika, ami létrehozza a teljes testi mozgást, ami behatárolt ugye a testnek a méreteivel. Az volt az érzésem 2017 óta, hogy akárhova beengednek, telefirkálom. Most, hogy ide, mint egy gyerek. Most, hogyha ide beengedtek volna, valószínűleg az összes falat össze tudtam volna firkálni, nem muszáj vászonra rakni, ami mondjuk lehetetlen, mert éppen most lett kész ez a galéria a fehér falaival.